Sziasztok! Hello! Most szeretnénk egy ilyen bejelentést tenni. Igen? Ez arról szól, hogy Zoli elmondja. Szóval annyi a lényeg, hogy úgy döntöttünk ki Csabival, hogy ezt a csatornát így befejezzük, és akkor csinálunk egy újat, és ilyen csapatba állunk össze. Igen, én, Zoli és még pár barátunk, akikkel tudunk feltenni naponta rendszerességgel videókat, tehát jobban kidolgozott videók lesznek, és sokkal érdekesebb játékokról szeretnénk videót csinálni nektek. Igen, és mit tudom én, bárki jöhet majd, csak lesznek így feltételek, azt mindjárt el is mondjuk. Ja, és ezt a csatornát meghagyjuk, mert ugyanúgy majd, ami itt vannak sorozatok, azt majd oda szerintem folytatni fogjuk, és akkor majd mondjuk kilinkelem ezt a csatornát, hogy itt vannak az előző részek, mondjuk. Például az Amnésia végigjátszás. Ja, azt végig akarjuk még játszani Vagy mindenképpen. Dead Space, vagy Fear, meg ilyenek, azokat ott fogjuk folytatni a másik csatornán. Igen. Szerintem, ahogy meg lesz, nem tudom, akkor rögtön töltök rá videót, hogy mielőtt megcsinálom, teszek egy csinált, bekonvertálom, meg minden, és akkor hát igen. Na, akkor mondjuk a feltételeket. Hoppá, bocsánat. Na, akkor mondjuk a feltételeket. Úgy lesz, hogy mondok én egyet, meg te egyet, oké, Csabi? Persze, oké. Na szóval az egyik, hogy mit tudom én, legyél mondjuk több mint 12 vagy 13, érted, azért az egyik. Igen, azért ne mondjuk 9 évesen jelentkezzetek létszívet, mert... Ja, és írunk Skype nevet a leírásba, úgyhogy tudtok azon felvenni minket, hogyha szeretnétek velünk videót csinálni. Igen, és úgy kell ezt jelentkezni, hogy kommentbe beírjátok, hogy jelentkezem, és hogy megfelelem a feltételeknek, és vegyetek fel Skype-ra. Igen, akkor a következő feltétel, hogy legyél egy nap mondjuk sok többet fel, mint 4 óra legalább. Mit tudom én, ez nem is fontos, hanem az legyen a fontos, hogy hogy legyen ilyen jó neted, vagy nem is fontos, hogy jó neted legyen, csak az, hogy tudjál videót feltölteni, hosszabbat is akár. És 10 percetnél többet is. Igen, és az, hogy még a legfontosabb feltétel, hogy minden nap egy videót fel kell tölteni. Legalább egyet, a minimum. Legalább, vagy maximum egy héten egyet, hogy azért nehogy, hogyha nem érsz rá, hogy akkor nem olyan fontos egy nap. Hát azért jó lenne, ha minden nap egyet, hogyha esetleg nem érsz rá egy ilyesmi, akkor szólsz, megértsük, meg minden. De hogyha ráérsz meg minden, akkor minden nap egyet, vagy tényleg, ha már nagyon nem ugyan, akkor mit tudom én, 2-3 nap egyet azért igyekezz feltölteni. Igen, szerintem ennyire lennénk a feltételek, mert másra nem igazán gondoltunk. Hát, ja, igen, legyen mikrofonod. Az a legfontosabb feltétel, igen. És lehetőleg játsszál amnéziával, vagy pedig ilyen jellegű játékokkal. A horror játék a legfontosabb. Igen, szerintem... Ja, és Minecraftot is használj. Hát, azt nem fontos, mert én se szoktam nagyon Minecraftozni, de ha akarsz, nekem mindegy. Igen, mondjuk velem csináltok Minecraft videókat, ha gondoljátok. Mondjuk a legfontosabb az, hogy horror játékokra tudjál felvenni, mert azt szeretjük. És ne féljél tőlük, mint én. Ja, én is nagyon félek, csak a Slenderman-től félek, de csak attól nem tudom Én meg csak az Amnézától félek, bakker. Nem szeretem Esztert, de bazd meg. Eszter! De hát ott van Fernando, megvéd. Na. Hát jó, Fernando az aranykardjával megvéd minket, de az egész mást jelent. Dick. Repülag. Dick. Na. Dick felrepül. Na, valamit még akartam mondani, csak elfelejtettem. Basszus. Nem tudom, szerintem ennyi lett volna. Dick tégla. Téglafon, na akkor... Igen, téglafon. Na, akkor szerintem ennyi lett volna ez a kis videó. A másik csatornára iratkozzatok be, hogyha gondoljátok, vagy és nem gondoljátok, hanem légy szíves. Megkérek benneteket. Igen, és ja, még tudom, mit akartam mondani, hogy az nagyon nagy előnyben van, aki tud, mint tudom én, intrót csinálni, vagy az még nagyobb előnyben van, aki animációt is tud készíteni. Igen, az nagyon fontos előny. Igen, az nagyon nagy előny. Csak ezt csak így hozzátettem. Na, hát akkor lehet kommentben jelentkezni. Vagy Skype-on, vagy esetleg Facebookon.
Igen, A Facebook oldalt is kérjük a leírásban. igen, és annyit akartam még mondani, hogy a nevünk az már lehet, hogy megvan, de ha aki majd jelentkezik és elszük, akkor az még adhat nekünk mondjuk tippeket. Igen, a csapatnévről Igen. természetesen. Szerinted eláruljuk a csapatnevet, vagy ne? Még nem kell, nem biztos, hogy ez marad, érted? Oké, akkor még ne. Na hát akkor ennyi lett volna ez a videó, szóval kommentben jelentkezni, és sziasztok, további szép napot! Hello, Oka!